Egy nagy tapsot Donátok! Hey, gyerekek! Ha? Érzed a lüktetését, gyerekek, ez nem a szív, ez az a hangerő, barátaim, az a nyomás. Mekkora? Atyaságos Jóisten, 122,2 decibel, gyerekek! És innen 10 méterről. De nagyon sajnálom, mi történt a géppel, gyerekek? Ugye az a helyzet, hogy van ennek a gépnek, ugye, mi történt, amikor legelőször hoztunk sugárhajtású autót, gyerekek? Van egy olyan töltöttsége az autónak, hogy az összes számítógépet leverte, amikor legelőször csináltuk. Olyan távolságot kellett alakítani a időmérő kamion és az autó között, hogy csak na, most szerintem valószínűleg nem tudtuk beállítani, mert lehetett látni a Prostige és a Stage